Az első fogorvosi találkozók általában akkor történnek meg, amikor már azért van jó pár foguk. Érdemes 2-3 éves kor körül elkezdeni a rendszeres viziteket, olyankor átnézzük a fogukat, főleg az a fontos, hogy megszokjanak minket. Mire lenne esetleg szúvasodás vagy bármiféle fájdalom, akkorra már ne izguljanak annyira gyerekek. Tehát szoktunk ilyen játékos kezeléseket ajánlani, és olyankor megmutatjuk a szék, hogy emelkedik, süllyed, fröcskölgetünk, a nyálszívót megmutatjuk. Ez mind csak arról szól, hogy ők megnyugodjanak majd az legközelebb egy valós kezelés során. Általában a fogváltás szokott lenni a következő probléma, az olyan 6 éves kor körül kezdődik, az alsó kis tejmetszők esnek ki, kijönnek a nagy maradók. Nagyon sokszor itt előfordul az a probléma, amitől szülők aggódni szoktak, hogy össze-vissza csámpásra nőnek ki a maradó metszők. A legtöbbször ilyenkor nem kell kezelni még korai, és sokszor ez el is múlik, maguk a gyerekek a nyelvük és az ajkukkal ezeket rendezik, de emiatt is jó a kontroll, mert hogyha rendszeresen járnak, akkor mi látjuk, hogy mi az az időpont, amikor már tényleg el kéne kezdeni valamilyen fogszabályzást, és akkor időben tudunk szólni. Mit még el szoktak téveszteni, a tejfogak mögé, mikor kinő az első nagy fog, nagy őrlő, a 6. fog, a sokan nem veszik észre, azt hiszik, hogy ez még tejfog, és hogyha nem mossák rendesen, nem baj, majd kiesik. Ebből néha nagyon nagy bajok vannak, mert hogyha azt nem mossák, az nagyon gyorsan tud szúvasodni, és az egy roppant kellemetlen élmény a gyereknek, amikor egy maradó fogát vagy tömjük, vagy ne adj Isten, néha még húzni is kell. És akkor úgy indul az életbe, hogy egy foggal kevesebb. Tehát ilyen 6-7 éves kor körül az utolsó nagy fogakat, azokat mindenképp nagyon alaposan kell mosni. Ha tej, ha nem tej, maximum fölöslegesen mostuk nagyon, de ez a kisebbik hiba. És a fogváltás alapvetően általában már a maradó fogaknál nem nagyon szokott fájni. Kicsit kellemetlen, ahogy lötyögnek a tejfogak, nem tud enni vele, ezen is lehet segíteni, hogyha már nagyon lötyög egy fog, és nem meri a gyerek kihúzni, akkor az szépen érzéstelenítés zselé mellett, nem kell szúri, észre se veszi, ki lehet lögdösni, ebben is tudunk segíteni. Alapvetően a fogváltás ideje alatt nagyon fontos a féléves kontroll. Egyrészt fogszabályzás szempontjából, hogy mindent időben észrevegyünk, másrészt a szúvasodások, ha kialakulnak, minél kisebb, minél kezdeti fázisba tudjuk őket kezelni, annál jobb mindenkinek. És ahogy kinő az összes maradófog, ez már le is lassul, ez a szúvasodási hajlam. Úgyhogy a gyerekkorban a legfontosabbak a kontrollok.